How are you? Hogyan vagy? Hogyan vagy? Hogyan vagy? What's your name? Mi a neved? Mi a neved? Mi a neved? Where are you from? Honnan származol? Honnan származol? Honnan származol? What's your occupation? Mi a foglalkozásod? Mi a foglalkozásod? Mi a foglalkozásod? What's the time? Mennyi az idő? Mennyi az idő? Mennyi az idő? What's your name? Hogy hívnak? Hogy hívnak? Hogy hívnak? How old are you? Hány éves vagy? Hány éves vagy? Hány éves vagy? What are you doing? Mit csinálsz? Mit csinálsz? Mit csinálsz? What's your favorite color? Mi a kedvenc színed? Mi a kedvenc színed? Mi a kedvenc színed? What languages do you speak? Milyen nyelveket beszélsz? Milyen nyelveket beszélsz? Milyen nyelveket beszélsz? What's your favorite food? Melyik a kedvenc ételed? Melyik a kedvenc ételed? Melyik a kedvenc ételed? Where are you going? Hova mész? Hova mész? Hova mész? What's the weather like today? Milyen időjárás van ma? Milyen időjárás van ma? Milyen időjárás van ma? When were you born? Mikor születtél? Mikor születtél? Mikor születtél? How much does it cost? Mennyibe kerül? Mennyibe kerül? Mennyibe kerül? I have a question. Van egy kérdésem. Van egy kérdésem. Van egy kérdésem. What do you think about this? Mit gondolsz erről? Mit gondolsz erről? Mit gondolsz erről? Can you repeat that? Meg tudod ismételni? Meg tudod ismételni? Meg tudod ismételni? Where is the restroom? Holtó a mosdó? Holtó a mosdó? Holtó a mosdó? How do I get to the train station? Hogyan jutok el a vasútállomásra? Hogyan jutok el a vasútállomásra? Hogyan jutok el a vasútállomásra? How are you? Hogyan vagy? Hogyan vagy? Hogyan vagy? What's your name? Mi a neved? Mi a neved? Mi a neved? Where are you from? Honnan származol? Honnan származol? Honnan származol? What's your occupation? Mi a foglalkozásod? Mi a foglalkozásod? Mi a foglalkozásod? What's the time? Mennyi az idő? Mennyi az idő? Mennyi az idő? What's your name? Hogy hívnak? Hogy hívnak? Hogy hívnak? How old are you? Hány éves vagy? Hány éves vagy? Hány éves vagy? What are you doing? Mit csinálsz? Mit csinálsz? Mit csinálsz? What's your favorite color? Mi a kedvenc színed? Mi a kedvenc színed? Mi a kedvenc színed? What languages do you speak? Milyen nyelveket beszélsz? Milyen nyelveket beszélsz? Milyen nyelveket beszélsz? What's your favorite food? Melyik a kedvenc ételed? Melyik a kedvenc ételed? Melyik a kedvenc ételed? Where are you going? Hova mész? Hova mész? Hova mész? What's the weather like today? Milyen időjárás van ma?
Milyen időjárás van ma? Milyen időjárás van ma? When were you born? Mikor születtél? Mikor születtél? Mikor születtél? How much does it cost? Mennyibe kerül? Mennyibe kerül? Mennyibe kerül? I have a question. Van egy kérdésem. Van egy kérdésem. Van egy kérdésem. What do you think about this? Mit gondolsz erről? Mit gondolsz erről? Mit gondolsz erről? Can you repeat that? Meg tudod ismételni? Meg tudod ismételni? Meg tudod ismételni? Where is the restroom? Holtó a mosdó? Holtó a mosdó? Holtó a mosdó? How do I get to the train station? Hogyan jutok el a vasútállomásra? Hogyan jutok el a vasútállomásra? Hogyan jutok el a vasútállomásra?